A legtöbb médiában, tisztelet a kivételeknek, az egyes híreket, információkat magukban közlik. Én viszont azon munkálkodok, hogy próbálom a dolgokat összefüggéseiben mutatni, mert az mutatja meg az igazi jelentőségüket. Ebben a videóban arról a módszerről mesélek, hogy én hogyan szűröm az információt, és hogyan rakom össze a kirakós darabkáit, és elmesélek pár összefüggést is, amiket ezzel a módszerrel sikerült megcsinálnom. Én összevettem a tapasztalataimat, a híreket és a mögöttes tényeket, ti pedig készüljetek a humoros kritikára és egy kis politikai cirkuszra. Sziasztok! EPP vagyok és elmélkedek. Most éppen a magyar politika összefüggéseiről. Kezdjük azzal, hogy én is élek bizonyos alapfeltevésekkel, amiknek viszonylatában nézem az egyes eseményeket. Az első és legfontosabb alapvetésemet hadd mondja el maga az illetékes. Ne figyeljenek oda arra, amit mondok. Egyetlen dologra figyeljenek, amit csinálok. Amúgy ettől ilyen szürreális, amit látsz, hogy sokszor pont azt csinálják, ami ellen hergelnek. Például, amikor azt állították, hogy MZP megszüntetné a rezsicsökkentést, már pontosan tudták, hogy ha nyernek, nekik kell meglépni. Ennek a továbbfejlesztett verziója, amikor az intézkedés nem is arról szól, amit mondanak. Például a közélet átláthatóságáról szóló törvénynek semmi köze az átláthatósághoz, mert a kormánynak nem tetsző szervezetek ellehetetlenítéséről szól. A szuverenitási hivatalt helyesen hatalomvédelmi vagy államvédelmi hivatalnak kéne hívni. Na és azért tehetik ezt meg, mert Orbántól bármit elfogadnak a hívei. Mindegy, mit mond, mit csinál, az a bő 1 millió ember meg van róla győződve, hogy az a jó. Akár értik, akár nem. Pedig van az a vicces mondás, hogy az sem igaz, amit kérdez. Na ezt nem tudom, ki találta ki, de hogy Orbánról szól, az biztos. Emiatt én mindig úgy állok hozzá, hogy nem igazán figyelem a kormányzati kommunikációt. Az intézkedések elemzéseit figyelem, azt, hogy akik értenek hozzá, azok mit gondolnak, mi a lényege, és ezeket a véleményeket gondolom tovább, és kombinálom a korábbi dolgokkal. A második alapvetésem az, hogy az emberek, tisztelet a kivételnek, csak az egyszerű dolgokat értik. Illetve azokról hiszik azt, hogy értik. Valójában sok embernek gondot okoz egy pár mondatos szövegértelmezése is. Például okáért itt van az interjúm Sárával, az 5 éve Magyarországon tanuló palesztin diáklánnyal. A videó alatt minden második komment az, hogy ha nem érzi jól magát Magyarországon, akkor menjen haza. Pedig a leányzó nem arról beszél, hogy neki nem jó itt, hanem arról, hogy ő is látja, hogy nekünk nem jó. Ezért nagyon fontos, hogy az összetett dolgokat, amelyekben a lakosság többsége hát nem szakértő, na azokat az ő szintjükre leegyszerűsítve, de a valóságot korrektül megtartva tudjuk elmesélni nekik. És ez nem egyszerű. Ez egy művészet, és Einstein volt ennek a nagymestere. Nem annyira a kutatási eredményei, hanem ez a képessége emelte őt legendává. Hogy rohadt, bonyolult dolgokat el tudott mondani az egységsugarú politikusnak úgy, hogy az elhitte, hogy érti. Valaha én is kutató voltam, na hát onnan süllyedtem idáig, és Einstein természetesen egy nagy példaképen. És próbálom a videóimban addig egyszerűsíteni a dolgokat, amíg még nem vesztik el a lényegüket. Ugye olyan Einsteini stílusban. És sajnálattal látom, hogy ma a politikai kommunikáció legtöbbször úgy működik, hogy a dolgokat a politikus leegyszerűsíti a maga szintjére, hogy legalább ő értse, majd tovább egyszerűsíti arra a szintre, amiről azt hiszi, hogy a te szinted. Na példának ott van a Kósa Lajos, aki annyira egyszerű, hogy amit az ő szintjéről tovább egyszerűsít, hát az kész. A gránátvető az egy cső, ami hálót lő ki,
Most hát nem hibáztatom a politikusokat ezért, mert a legtöbb valódi válasz bonyolult, vagy legalább épp elég bonyolult ahhoz, hogy politikailag ne lehessen hasznot húzni a feszegetésükből. Meg sokszor sikamlós terepre is vezetnek, ami már a harmadik alapvetésemhez tartozik, ahhoz, hogy legtöbbször nem arra kéne koncentrálni, amit így nagyon a képünkbe akarnak tolni ilyen nagy elánnal, mert lehet, hogy csak azért teszik, hogy valami fontosabbról eltereljék a figyelmet. Nem szeretném a gumicsont kifejezést használni, mert legtöbbször a terelésre használt ügyek is nagyon fontosak. Itt van most a Pride tiltása. Fontos ügy, amivel el akarják terelni a figyelmünket, például arról, hogy a Fidesz támogatásával lopta ki a szemünket a Matolcsy klán. A sztorit nemrég feldolgozta a Telex is, és ennek a sztorinak a jelentősége ott van, hogyha ezzel és a szálaival foglalkoznánk a Pride helyett, akkor kb. Minden fideszes főhalljakenthez eljuthatnánk 2-3 lépésben. Na, ezért vállalta be a főni a Pride betiltását és az azzal járó lebőgést. Szerintem sejtette, hogy ezzel megtámogatja a Pride ügyet, de bevállalta, nem gondolta, hogy ekkora tömeget generál. Köszönjük, Viktor! Mondjuk ki, 10-ből 8 ember nem csak a melegekért, hanem Orbán ellen volt kint. Így jöjjön be minden húzása, míg végleg el nem tűnik a történelem süllyesztőjében. És akkor jöjjön a Matolcsy sztori röviden. Matolcsy 2013-ban átvette a jegybankot, elkezdte vágni a kamatokat, a forint esett és szabad esett, amitől egyre nagyobb bajban voltak a devizahitelesek. Mellékhatásként viszont az euróban lévő devizatartalék egyre többet ért. És Matolcsy, aki amúgy nem hülye, jól látta, hogy mekkora árfolyam nyereséget hozna, ha a devizahiteleket a bankok és a hitelesek kárára forintosítanák. Ugye 266 milliárdot, amit amúgy be kellett volna fizetni az államkasszába, de ők tudtak a törvények betartásánál jövedelmezőbb megoldást, hát azt, hogy azt mondják csiribí, csiribá, és a közpénz elveszti közpénz jellegét. Mondjuk kellett némi parlamenti támogatás is, de végül a pénz a családban maradt, az áldozatokat meg a Shadl-féle végrehajtói maffia vette a kezelésébe, akik a nyereségrészesedést KP-ban hordták a gazdaságügyi minisztériumba. De ez egy másik szála ennek a szép kerek sztorinak. Mi most maradjunk a pénz sorsánál, amiből több 10 000 családot meg lehetett volna menteni, mert az, amit most mondott ki a strasbourgi bíróság, hogy a devizahiteles szerződések semmisek, azt már a sztori elején is nyilvánvaló volt. De a magát családbarátnak hazudó Orbán kormány mégis úgy pofozta a szart, hogy ne a magyar családok, hanem a Matolcsy klán járjon jól. Tény, hogy tudtak mindenről, tény, hogy tehettek volna a családokért, de nem akarták, mert pénzt szagoltak a sztoriban. És ha már 266 milliárd jó helyen volt, később mellé rakták azt a 127,5 milliárd forint közpénzt is, amit előtte a Neumann János Egyetemre bíztak. Hadd vesszen el az is! És szeretném elmondani, hogy igazából Matolcsy nem hülye, és egy jó csapat is volt mögötte, akik jó gazdasági programokat állítottak össze, melyeknek ha a 10-ét megcsináljuk, ma nem vagyunk Európa legszegényebb országa. De nem lehetett, mert ennyi vajjal a füle mögött Matolcsy egy fogott ember. Ha a főni azt parancsolja, hogy a haverokhoz megy a pénz, akkor nem számít, hogy mennyire lenne jó a program az országnak, megy a levesbe. Ami persze nem tetszett a Matolcsynak, és ilyenkor így kibeszélt a kottából, és elmondta, hogy rossz irányba megy az ország. De igazából több mint 400 milliárd indoka volt befogni a lepénylesőt, és asszisztálni további pénzek kreatív transformációjához. Matolcsy amúgy azért is támadhatatlan,
mert az MKB és az MNB bankok, vagyis Matolcsy kisebb és nagyobb bankja biztosította a pénzt számtalan fideszes gengszterséghez, ha meg mégsem, mert például az Exim Bank volt az, akkor az általa vezetett intézmény hazudta, hogy minden oké, és a magyar pénzügyi rendszer tiszta maradt. Jó? Ezért ő túl sok mindenről, túl kvázi mindenről. Ha Matolcsy egyszer elkezdene beszélni, ha ő egyszer kinyitná a száját, nincs az az ügyész, aki kiírná abból a sztoriból a főnite. És akkor bányagéppel kéne kiásni Orbánékat a NER romjai alól. Szóval Orbánnak elemi érdeke, hogy kimosdassák a Matolcsyt, és ne legyenek kétségek, ki is fogják. És itt van még egy kicsit tovább is szerintem, csak azért ebben már el vagyok akadva. Itt valamit nem tudunk, csak találgatok. De gyanús, hogy a pénz egy részén lengyel ingatlancég részesedést vettek dupla áron, szóval, hogy pont arra építkeztek, amerre az Orbán nagy haverja volt. Szerintem a Vučić, Orbán, Fico, Morawiecki tengely építése miatt kellett a pénz. Na de most már nagyon belelovaltam magam ebbe az összeesküvés elméletbe, szóval inkább jöjjön a következő alapvetés, amelyhez amúgy meg is érkeztünk. A maffia alapszabálya, hogy olyan ember nem kerülhet pozícióba, akit nem tudnak fogni valamivel. Mert ha mondjuk megcsömörlik valamelyik gengszterségtől, akkor nem lesz mivel kényszeríteni. És nagyon fontos, hogy amikor azt látjátok, hogy a kúria, az alkotmánybíróság, az akárki részrehajlóan a fideszeseknek segít, akkor ne csak arra gondoljatok, hogy az illető így meggyőződésből, meg szívbeli jóságból, vagy sok pénzért támogatja a rendszert. Azért látsz többszörösen kompromitálódott arcokat a Fideszben, hogy minden szinten, mert ezek mind fogott emberek. Pont úgy, ahogy egy szinttel feljebb Putyin fogja az Orbán tökeit. Ezt ugye a bombagyáros mondja, eskü alatt, tehát tanúvallomásban Németországban Dietmar Klodó, aki azt állítja, hogy az ő jelenlétében, az ő házában Pintér Sándorral együtt vették át Szeva bácsitól egy igen jelentős összeg, ez 1 millió, azt márkáról volt szó, mert még márka volt. És persze mindig van méz is a madzagon, például a MET Kft. Által 5 áron kapott gáz. 2022. február 1-i sajtótájékoztatón Putyin mondott egy érdekes mondatot, amin azért én elméláztam, meg nem csak én, mások is, amikor azt mondja, hogy maguk 5 áron kapják a gázt. Ez nem Magyarországra vonatkozott, mert mi a rotterdami tőzsdei áron kapjuk a gázt. Ez vonatkozhatott Orbán Viktor, aki ott ült mellette, hogy 5 áron kap gázt, és hogy ezzel legyen boldog. Igaz vagy nem igaz, azt nem tudom, de egy lehetséges magyarázat sok mindenre, ami történik hazánkban. 5. alapvetés, hogyha valaki ért valamihez, vagy ha önálló gondolatai vannak, na ezek kizáró indokok. Az ilyenekkel csak baj van, egyszerűbb, ha nem is kerülnek pozícióba, szóval számíthatsz arra, hogy minden pozícióban az oda mérsékelten alkalmas segnyaló van. És itt mondjuk Matolcsy György pont kivétel, mert neki van szakmai hozzáértése is, de nála sikerült elérni, hogy a tudását az ország helyett a maffia érdekében használja. Vele tud kiteljesedni a gerincbetegek kormánya. És van egy olyan plusz alapvetésem is, ami már nem annyira a rendszer sajátsága. Azt gondolom, hogy ha csak a fontos dolgokról beszélnék, az kicsit a széllel szemben pisálás lenne, mert mi emberek olyanok vagyunk, hogy a bulvárra jobban figyelünk. Hát mennyivel izgalmasabb már, hogy a Mencernek milyen a szájszaga, mint az, hogy a Matolcsy kirabolta a Nemzeti Bankot. A videómat, amiben Rogánt cikkizve mesélek a propaganda működéséről, azt 50 000-en nézték meg, amiben a 22-es választási csalásokról mesélek, azt meg 1400-an. Na,
Ezért én is vegyítem az aktuális bulvárhírekkel a lényeget. De amúgy régóta tervezem, hogy készíteni fogok egy olyan sorozatot, amiben csak a lényeget mondom el röviden. Amúgy EPP összes röviden. No, hát a végére jöjjön egy kis összefoglalás. Ugye abból kell kiindulni, hogy fogott emberek és segnyalók torzítják a magyar valóságot mindenhol, vagyis minden információt szűrni kell. És ahhoz, hogy a nagy képet megkapjuk, ki kell választani a cselekmények fő szálához köthető eseményeket, híreket, és félre kell tudni rakni azokat, amelyek egy másik szálhoz tartoznak, és csak elfedik, meg kuszálják a főszálat. Záróképként hadd mondja el maga a mester, hogy mire is spekulál, és hogy is van ez. Politikában van valami, ami csodálatossá teszi bizonyos mértékig. Ez pedig az, hogy általában a fontos dolgokról nem lehet tudni, hogy mi miért történt úgy, ahogy történt.